Üdvözlöm mindenkit a mai videóban. A technikai fejlődéseink, ebbe is szép belegondolni. Megint kezdem, akkor én mint mondtam, hogy az első csatornán telefonnal kezdtem, Plants vs Zombies 2-t toltam, utána váltottam, tablet volt, azon röcögött a játék, egy egészen jól vitte, ahhoz képest, hogy nagyon rossz tablet volt, és még a videót is elvitte valahogy, úgyhogy ment a tableten. Egy Lenovo tablet volt, azon csapattam nagyba a videózást akkor, aztán technikai upgrade-ként hoppá föl tudom sorolni. Ezen a csatornán, ugye most erről beszélünk, a jelenkor csatornájáról, hogy a bejelentő videó az már egy telefonnal készült, mégpedig a Samsung Galaxy J4 Plus volt az, óriási technikai áttörés volt, mert abban már 2 GB RAM volt, a tabletben meg csak egy. Tényleg borzasztó volt rajta mindent csinálni igazából, de legalább a facecam normális volt. Ennyi pozitívot tudok arra a telefonra elmondani, hogy a kamerája nem volt rossz, mármint az előlapi, mert a hátlapi rossz volt. Úgyhogy legalább láttam magamat normálisan, mert a facecam az egészen tűrhető abban a videóban is. És még egy kis Maserati is háttérkép is látszódik bele, mert elfelejtettem kivágni, és 4 éve úgy van. De mindegy, ez így beugrott. Egy piros Maseratit meg lehet találni abban a videóban easter egg-ként. Szóval így kezdődött ez a csatorna egy J4 Plusszal, majd nyomtam ezen a csatornán, rengeteg videó le lett amúgy törölve, Brawl Stars-okat nyomtam, egy azt hiszem még most is fönn van, de Brawl Stars ment azon a telefonon, azt ontottam azt a tartalmat, nézték is, és utána bejelentette apám, hogy megveszi a céges laptopot. Én meg kikerekedett szemekkel, anyád mondom, ne szórakozz, és megvette a céges laptopot, és megláttam, hogy i5 van benne, mondom, aha, na persze. Ez komoly azért. És tényleg ez volt az a laptop, amin most ezt fölveszem. Mert ez van itt most kéznél. Azóta nem azt mondom, hogy ez most a main, mert nem, mert még mindig nem tértem ki azokra, de ez az a laptop. i5, 8 GB RAM, szóval ezt onnan tudom, hogy megnéztem mindig Steamen a játékokat, hogy mi fut el, és megjegyeztem fejből. Úgyhogy ez volt az. És ez a laptop ugye most is még használati eszköz, de már nem nagyon. Néha még ilyenekre például jó lesz, úgyhogy inkább ennek telítem a tárhelyét, mint az újnak, mert az újról már van videó, nem kell bemutatni, azt láttátok úgyis 300-on. Ezek vannak, hát meg van a telefonom, amivel az index képeket általában csinálom, de az sincs nagy használatban, inkább azt mondom, hogy a főgép van, meg a laptop, telefon, igazából ugyanannyit használom őket, mert sok mindenre nem kellene, de jó, hogy vannak mindenki. A telefon meg egy Huawei P40 Lite. Ennyi, amit még Zolival közösen vettünk. Milyen szoftvereket használsz? Hát ugye pár videóban azért belelátszódik, azt nem kell mondani. De Bandicam OBS is, OBS ez most például, Minecraft az Bandicam, de már az se látszódik szerencsére. És CapCut az egy most kezdődött el, meg pár videóban régen. De azelőtt minden videó Power Director volt, ami vicces, hogy van egy vízjel benne, de tényleg szerintem az a legjobb még most is, ha megvenném rá a prémiumot, ami nem drága, de megvenném rá, egyszer majd biztosan ráveszem magamat, akkor azt használnám, az fix. Mert hogy az a legjobb, az is biztos. Úgyhogy ezek vannak, más szerintem nekem nincs. Na, hát akkor itt vagyok én. Nem is tudom, hol kezdjem. Igazából a legelején, hát amikor még ilyen Valorantokat vettem fel, akkor igazából a tesóm laptopján vettem fel. Az egy Huawei, Teljesen jó is. nem tudom milyen, valami Huawei laptop. Nemrég lett véve, nem tudom, valami friss darab. Utána igazából váltottam, ugyebár a gépre, amivel most vagyok. Szóval közt így nem volt nagyon semmi. Lényegében van erről egy videó már, amiben bemutatom, de igazából ez egy remek kis gép. Én imádom. És hát ami technikai újítás, az, hogy vettem hozzá a monitort, eddig nem volt hozzá. Szóval így meg volt a kép, nem volt monitor, hát na jó, ez van. Hát amit még használtam, az ugyebár a mobil, és azon is a CapCut. Azon csináltam a shortsokat, néha az index Én még képet. emlékszem arra a telefonra, az előződre. Ajjaj, az borzasztó volt. Hú, ne is beszélj róla. A víze is hájom. És őként lelkem mélyen, amikor küldted a képet, hogy összetörted, egy picit megörültem. Én is Tudtam, hogy egyébként. itt az ideje legalább lecserélni. Olyan jó volt lecserélni végre. És már másnap volt új. Volt az a telefon. A mostanim az tök jó, az ilyen patika. Tényleg, imádom. Most Honorom van. Mert az jó, nekem is az volt régen még. Csak azon nem volt. Illetve azon is dolgoztam. Kihagytam, de... Ja.
És akkor most jöjjenek a programok, használok ugyebár CapCut-ot, használok OBS-t, nem mindig, de néha. Használok GeForce Experience-t, az is ilyen videófelvételhez. A Xboxnak ezt a Game Bar-ját, igen, azt is videófelvételre, meg szoktam használni az Adobe Express-t, azt nem sokan ismerik egyébként, én ezen szoktam csinálni a index képeket. Szerintem nagyon jó egyébként, és egészen könnyen lehet használni, úgyhogy... És igazából szerintem ennyi, amit így használok.